Nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket. Zalai Zemplén Zsófi vagyok, és többetekkel már találkoztam, van, aki még nem ismer engem. Az lenne a mai alkalmunknak a témája, hogy van a Szívtudatosság Központ, ami most 2025. októberében nyílt meg, nagyon nagy lelkesedéssel, többetek bevonódásával, és ezt a mai nyílt napot, ezt arra szerettük volna áldozni, hogy összekapcsolódjunk, hogy halljatok arról, hogy mi is az, ami magának a központnak a működése, mik is az alapelvei, illetve jövő év január 23-án fog indulni egy nagyon különleges coach képzés, amit szeretnék veletek megosztani. Még mielőtt belemennénk a részletekbe, arra szeretnélek kérni, hogy egy kicsit tedd az egyik kezedet a szívedre, mindegy, hogy melyiket, a jobbat vagy a balt, és egy picit, egy pár légzéssel csak kerülj ide a jelenbe. És egy kettős éberség gyakorlattal szeretném kezdeni, egy ráhangolódó gyakorlattal, hogy lélegezz természetesen, és csak figyelj egy kicsit a szívedre, a szívteredre, és a másik figyelmedet pedig vidd ki a külső térre. Egy pont a térben, amire odafigyelsz, a madárcsicsergés, ezek akár a számítógéped zúgása, akár a külső zajok, külső hangok, csak legyél jelen ebben a kettős éberség terében. Figyelj egyszerre két dologra, figyelj egyszerre ezt a két dolgot, és érezd, hogy ez a két dolog elkezd magadban összekapcsolódni. Két figyelemcsatorna, a belső és a külső inger egyszer csak megérkezik, és bízom abban, hogy az idegrendszered megkapja ezt az impulzust, hogy nyugalomba kerülj, nyugodt legyél. És most arra kérlek, hogy vedd végig azt, hogy mik azok a dolgok, amik most foglalkoztatnak téged ebben a pillanatban, de szeretnéd kint hagyni a szobából, amíg mi most itt együtt vagyunk ebben a térben, egymáshoz kapcsolódva, mi az, amit kint kell hagyni, és arra szeretnélek kérni, hogy ha jól esik, akkor akár írd is le, hogy mi az, amit már nem szeretném magaddal vinni most. És erre a néhány percre meg szeretném kérni azt, hogy próbálj meg teljesen jelen lenni, itt lenni, együtt lenni egymással, velünk, kapcsolódni egymáshoz. Ha jól esik, gyújts egy gyertyát. Én szeretem a gyertyával való munkát, kapcsolódást, amiatt, hogy fénybe beengedjük azt, hogy minél tisztában érzékeljünk, lássunk, halljunk, milyen legyünk. És most meg szeretném mutatni nektek azt a PPT-t, amivel készültem, kinyithatjátok a szemeteket. Ha jól esik, írjátok le azt, hogy mi is az, amit kint szeretnétek hagyni, ezzel is tisztázva azt, amire most nincsen szükség. És most meg szeretném mutatni neked ezt a mai programot, amivel készültünk. Látjátok a PPT-t, a megosztást? Oké, és köszönöm. Most ráhangolódtunk, egymásra hangolódtunk, utána egy picit beszélek arról, hogy hogyan is jutottam el ide ez az egész központ nyitásához. Ennek szeretném a bemutatkozásot nagyon röviden, nem szeretnék hosszan. Utána fogunk egy szívvel való kapcsolatfelvétele gyakorlattal mélyülni, és utána nyilván a coaching kérdések nélkül elég nehézkesen megy, úgyhogy szeretném, hogy egy pár kérdés mentén folytatnánk az utazást. Fogok beszélni magáról a szívtudatosság elméleti hátteréről, hogy mitől is fontos. Utána beszélni fogok egy kicsit a szívtudatosság transformatív coach alapképzésről. Nem, ezt sem szeretném túl hosszan, hanem el fogom mondani, hogy hol fogtok tudni még utána olvasni, de nyilván vannak olyan pontok, amiket szerintem érdemes tudnotok.
jelentkezési feltételekről is, és a központnak az egyéb eseményeiről, programjairól, képzéseiről, amik az elkövetkező egy hétben várhatóak. Lehetőséget szeretnék biztosítani a kérdezfelelek lehetőségre, tehát hogy kérdezzetek bármit, agyozzatok meg, ami bennetek van. Készültem egy meglepetéssel is a számotokra egy olyan coaching kérdéssorral, ami egy self-coaching, egy önmagaddal való kapcsolati lehetőségnek a megnyitásáról fog szólni. Ezt, hogyha nincsen már rá időnk, vagy el kell menned, akkor meg fogod kapni. Ez egy ajándék, azért készültem, mert szeretném megmutatni neked azt, hogy hogyan is tudsz te saját magadon segíteni, akkor, hogyha akadásokba ütközöl, vagy kihívásokba, és utána le fogjuk zárni ezt a mai alkalmat. Aki itt van és szeretné megkapni a felvételt, akkor írjatok nekem egy e-mailt, és akkor természetesen küldöm. Vannak többen, akik jelezték, hogy érdekli őket ez az alkalom, de nem tudnak személyesen itt lenni, tehát miattuk veszem fel elsősorban, hogy legyen lehetőségük nekik is kapcsolódni hozzánk, és megtudni, hogy miről is szól ez az egész Tudatosság Központ. Először is szeretném felhívni a figyelmet a napocska szimbólumra, amit itt alul látok, hogy maga ez a nap, ez igazából magának a Tudatosság Központnak a logója, ez úgy alakult ki, hogy nagyon fontosak számomra az asztrozófiai iránymutatások is, ez olyan, mint hogyha bolygókat kapcsolnánk össze, de igazából maga a 3 pont, az a fej, a szív és a teremtő központnak a mintáját mutatja, tehát hogy ezek olyan szimbólumok, amiket én abban hiszek, hogyha ezt a 3-at összekapcsoljuk, de erről majd még fogok beszélni, akkor fogunk tudni igazán ragyogni, és hogyha mi ragyogunk, akkor ragyogtatjuk a környezetünket, és én erre szeretnélek meghívni téged. Azt, hogy hogyan jutottam el idáig, arról csak röviden, hogy eleve egy orvos családból származom, tehát a szüleimnek egy része orvos volt, tanár volt, antropozófus, tehát eléggé feltették, magasra tették a mércét ahhoz, hogy a nem kell elég jónak lennem szlogennel, ne hozzon el folyamatosan a fejemben nap mint nap, és a pszichológia irányában indultam el a gimnázium befejeztét követően. Maga a pszichológia nagyon érdekelt, mai napig nagyon érdekel, és fontos a számomra, viszont azt éreztem, hogy az egyetemen nem találtam meg igazán ilyen, vagy nem az az irány, a pszichológiai egyetem volt az irány, amit én szerettem volna az emberekkel való kapcsolódásban, mert túl elméleti síkon érzékeltem a képzést, vagy képzés lehetőségét, és azért, illetve még az volt, ami számomra nagyon érdekes volt, hogy nagyon elkezdtem túl bevonni a spiritualitást, túl spirituálissá válni, és azért úgy éreztem, hogy kicsit le kell földelni magam, úgyhogy gyorsan beiratkoztam a Közgazdasági Tudományi Egyetemre, és akkor közgazdász lettem, és egy éles fordulattal külügyminisztériumban találtam magam, ahol diplomataként helyezkedtem el, sok helyen voltam külföldön, több országban több tapasztalatot gyűjtöttem, és pont itt van közöttünk Éva is, aki tapasztalta azt az utat, ahogy annak idején Belgiumban és Hollandiában tanultam ezt az úgynevezett tudatosság coachingot, és egy egyetemi mesterkurzus keretén belül tovább vittem ezt a folyamatot, ahol tudatosságot, a fiatalokkal való coaching módszertant sajátítottam el, és hát ez a 2,5 éves mesterkurzus, ez nagyon emberpróbáló volt számomra. Nem volt egyáltalán könnyű ott lenni, nem volt könnyű a saját magammal való szembenézés, amikor én azt gondoltam, hogy már elég sok mindent láttam, már pszichológiát is tanultam, közgazdaságtudományt is, diplomát, mindent, és mégsem éreztem azt, hogy egyáltalán közel jutottam volna a saját magamhoz, na hát itt sikerült, mély repüléssel, keményen, és viszont azt gondolom, hogy ott éreztem meg először, hogy milyen is az, amikor önazonossá kezd válni az ember, és elkezd valóban hiteles életet élni. Időközben nagycsaládos anyukává váltam, 4 gyerekem van, és úgy éreztem, hogy a diplomácia helyett
szerettem volna ezzel visszatérni az emberekkel való munkához, az emberekkel való kapcsolódáshoz, és most már abszolút ez a szenvedélyem, ez a hívásom, ez a hivatásom, és amit szeretnék átadni nektek, az a fajta kapcsolódó jelenlét, amivel dolgozom, amiben nagyon nagy fontosságot foglal el a hitelesség, tényleg az empátiás gyakorlatok, és magának a coaching módszertannak a mély változata. És kérdésetek van, majd a végén nyugodtan mondjátok. Igazából magammal kapcsolatban annyit, hogy pár négy szem közt is dolgozom emberekkel, csoportos coaching technikákat, coachinggal is, illetve tartottam már régóta képzéseket. Ez most a saját olyan képzésem, ami a mélysége miatt kívántam még azt, hogy ezt saját magam hozzam létre. Bízom abban, hogy egy mély és egy valóban kapcsolódó képzést fogtok látni. Ami most a következő pontunk lenne, az azt szeretném kérni, hogy hoztam egy gyakorlatot, amivel egy kicsit mélyülünk, és hogy felvesszük a kapcsolatot a szívünkkel, mert ahogy mondtam, említettem a logó kapcsán, hogy nekem nagyon fontos az, hogy a tudatosság, a fej, ez egy fontos mérföldkő, egy lépcsőfok, viszont azt kezdtem el észrevenni, és erre egyébként a fiatalok kezdték el felhívni a figyelmem, hogy ők nagyon tudatosak most már a mai fiatal generáció, viszont az érzelmeikkel, a szívükkel való kapcsolat az elkezdett hiányozni, és azért kellett bekapcsolni a szívet, hogy a szívből való teremtés, egy valódi elköteleződés tudjon megszületni. Ezért, hogyha benne vagytok, akkor arra szeretnélek benneteket meghívni, hogy szintén csukjátok be a szemeteket, és egy rövid gyakorlatot hoztam. Hangtálas gyakorlat, hogyha zavar a hangtál, akkor szóljatok, hogyha túl berezeg, jó? Mert akkor nem szeretném hangtállal csinálni. Jó hang? Megfelel? Oké. Okay. És szintén tedd kérlek az egyik kezedet a két mellett közötti területre, a másikat pedig az alhasadra. És csak a légzésre figyelj, fejtetően belélegzel, talpadon keresztül lélegezz ki. Old ki magadból mindazt, amire most nincsen szükségünk. Mi kint szeretnél hagyni ebből a térből. Képzeld el, mint hogyha a talpadon keresztül gyökereket engedni a földbe, amik megtartanak, de nem kötnek meg. És érezd, hogy ezek a gyökerek, amik szerteágaznak a földben, ezek kapcsolódnak a föld mélyével, honnan tápanyaghoz jutsz, megtartó erőhöz, felmenőiddel való kapcsolódáshoz. És miközben érzed azt, ahogy felvetted a föld középpontjával a kapcsolatot, képzeld el, hogy a fejed tetején folyamatosan kapcsolódsz az univerzális energiákkal, az univerzummal, és ahogy a szívedhez tetted a kezed, kapcsolódj kérlek a szíveddel, és ahogy lélegzel, próbáld meg elképzelni, mintha kezed melegéből egy tér megvinne a szívedhez, és a szívedben láss, hogy belépsz egy kapun, amin keresztül belépünk a virágos kertbe, a szíved virágos kertjébe. Nézd meg, hogy most milyen állapotban van ez a kert, mennyire nedves a talaj, mennyire száraz. Figyeld meg, ez nagyon szépen mutatja azt, hogy miben is vagy most. Arra kérlek, hogy alakítsd át úgy ezt a kertet, hogy igazán jó legyen itt lenni. Ha túl árnyékos, akkor tágítsd ki a teret, hogyha túl nedves a talaj, akkor engedd. Süssön a nap, szárítsa fel a nedvességet, ha túl száraz, akkor engedd, hogy essen az eső. Minden a harmat,
Gyomláld ki azokat a száraz virágokat, amelyek zavarnak téged. Engedd kapcsolódni adat a szívközpontodhoz, szíved virágos kertjéhez. Érezd, ahogy biztonságban vagy, és egy nyugalmi teret biztosít ez a számodra. Ha jól esik, akkor ültessél virágokat. És hogyha készen állsz, akkor pihenj meg egy kicsit. Lásd, ahogy jó itt lenni ebben a térben, ebben a kertben. Úgy érzed, hogy van miatt erőtlen vagy most, elfáradtan, és szükséged van segítségre, akkor engedj be ebbe a térbe egy olyan erőállatot, akinek az energiája most jól jön a számodra. Ez nem szükséges, de lehetséges. És figyeld meg, hogy ez az adott élőlény milyen energiát hoz neked, erőt, bátorságot, szeretetet, bármit, amire most szükséged, és engedd, hogy ott kapcsolódj vele is. És most arra kérlek, hogy lásd, hogy közeledik feléd, ebben a térben kiteljesedett jövőben élmodod. Figyeld meg, hogy milyen cipő van rajtad, milyen ruha, milyen ránézni a jövőbeni kiteljesedett önmagadra. És a jövőbeni kiteljesedett önmagaddal kapcsolódj, és figyeld meg, hogy mi lenne az a tanács, amit most mondaná számodra. A saját utadat illetően, a saját megéléseidet illetően. Csak figyelj, lehet, hogy átad neked valami szimbólumot, vagy valamilyen tárgyat, figyeld meg, hogy hogyan kapcsolódik veled. És figyeld meg, hogy mi az, ami még elválaszt tőle. Mi az, amit már most tudsz csinálni annak érdekében, hogy a kiteljesedett önmagaddá válj, aki éli a saját önvalóját, aki hiteles, aki ezt az életet éli, amire igazán vágyik, és ezt meg is tudja teremteni magának. És most arra kérlek, hogy ezt a képet most kerekítsd le szívedben. Érezd a hálát, amíg kaptál, hogyha láttad ezt a képet. Hogyha csak érzéseket éreztél, az is teljesen rendben van. Hogyha bizonyos érzékelésed volt, hallottál valamit, vagy csak megélted, vagy jelent, vagy csak megnyugodtál, az is teljesen rendben van. És aztán arra kérlek, hogy figyelmedet vidd vissza a légzésedre, a talpadra, szívedre, fejedre. És aztán lélegezd magad vissza a jelenbe. És most hoztam néhány kérdést a számodra, amik segíthetnek neked abban, hogy egy kicsit közelebb kerüljön magadhoz. Engedd átmagadon kiteljesedett önmagad energiáját, és a szívtudatosság coachingban mi azt valljuk, hogy igazából te már a kiteljesedett önmagad vagy, csak meg kell találni azokat a pontokat, hogy legyen hozzáférésed saját magadhoz.
és ezt támogatjuk meg a folyamatokkal, hogy az összes hiedelem, hitrendszer, félelem, ez nem legyen a része a mindennapjaidnak. És figyeld meg ezeket a kérdéseket, amit ide írtunk, hogy mit vettél észre magadon, mennyire tudtál jelen lenni és kapcsolódni magadhoz. Semmi baj, hogyha nem. Ezek is segítenek abban, hogy mi is kell ahhoz, hogy jelenbe tudjál érkezni. Most ezeket a kérdéseket csak vedd végig magadon, ami először jön. Nem kell hosszan, csak egy kicsit rápillancs, egy kicsit olyan reflexió miatt írtam ezeket ide, hogy kapj egy visszacsatolást abból, hogy hol is tartasz most a saját teremtésédet illetően. Minek a megváltoztatása lenne igazán nagy hatással az életedre most? Tehát mi lenne az az egy dolog, ami, hogyha megváltozna, akkor pozitív irányú elmozdulás történne az életedben? Mennyire vagy ez iránt elkötelezett? És mi az, amit hajlandó vagy megtenni ezért? Mik azok a félelmek, hiedelmek, hitrendszerek, amik bekapcsolódtak egyből, és amik elkezdtek visszahúzni? Milyen lenne az életed, hogy az akadályok helyett az örömszerű kiteljesedésre vinnéd a fókuszt? Milyen a kiteljesedett élned, és miben más a kiteljesedett élned, mint te most? Mi kell ahhoz, hogy elhidd, hogy te már a kiteljesedett élned vagy? Ez a hitvallásunk, hogy ragyogtasd még a környezetedet, hiszen erre születtél. Maga az elméleti háttere a szívtudatosságnak, ezt többen kérdeztétek, mert van maga az alapképzés, és van a mastermind képzésünk is, ami egy továbbképzés, ahol a valódi jelenlétnek a nagyon mély megteremtéséről van szó. Maga az elméleti háttér, ez a fej, szív és a teremtőközpontnak az összehangolódásáról van szó, mert a fej, illetve a tobozni bekapcsolódás, amit a fej hátsó részén van, az segít ebből az Éva szintén többet tudna nektek mesélni, illetve sokan így közülünk, és a szív és a teremtő központ összehangolódásával hozzunk létre valódi teremtéseket, változásokat. Ez nagyon fontos, hogyha coachként szeretnél dolgozni, akkor higgy a kliensben, hogy ő bármit képes megvalósítani, amit ő el tud képzelni. De egy végtelen hit az, ami nagyon fontos, és hogy én is azzal az emberrel tudok dolgozni, akiben látom azt, hogy mivé válhat, és erre összpontosítok, tehát nem a hiányra, hanem a lehetőségre. Ami a coachingnak a lényege az én szemléletemben, az az, hogy igazából maga a körülmény megteremtése az, ami a valódi kapcsolódást hozza. Tehát, hogy a kontextust kell megteremteni rögtön az ülés elején. Először is elhangolódni az ülésre, a körülmény megteremtésére, mert ha a körülményt megteremtjük, akkor már magától megérkeznek a kérdések, és megérkeznek a válaszok is. Ezt még annak idején a tudatosság coachingban azt tanultuk, hogy ez olyan, mint egy mangó termesztés Tahitin, hogy Tahitin nagyon maguktól szinte megérnek a mangók, és te tudsz Izlandon is mangót termeszteni, csak sokkal nagyobb energiabefektetésre van szükség, tehát arra hívjuk meg a klienst, hogy Tahitin legyünk, és ennek a körülménynek a megteremtése az a kulcsnak a feladata. Számunkra nagyon fontos az elköteleződés, a valódi cselekvésbe való beállás, és a blokkok oldása is, amiben fontos maga a képzésnek a specialitása, hogy ugye a coaching jelenben dolgozik jövőorientált célelés módon,
Viszont, hogyha a múltban olyan elakadások vannak, amik nehezítik a jelenből a jövőbe való átkapcsolódást, ezért muszáj valamilyen szinten foglalkoznunk a múlttal. Viszont csak annyiban foglalkozunk a múlttal, ami a jelent érinti, és ami a jövőre hat. És ezért ebbe a különleges képzésbe beépítettük a belső gyermek munkát és a transgenerációs blokkoldásokat is, illetve a szomatikus coaching elemeit is, mert az a hitvallásunk, hogy ezzel lehet, ezeknek a figyelembevételével lehet a jelenből valóban jövő felé menni. Most én azt gondolom, hogy szeretnék veletek kapcsolódni, és szeretném tudni, hogy hol tartotok ebben, úgyhogy szeretnék egy kicsit a képzés bemutatása előtt lehetőséget adni arra, hogy kérdezzetek, hogy miben vagytok most, vagy megosztátok azt, ami bennetek most van, hogyha van ehhez most indítatásatok. Szeretnék ezt a képet. Tudtátok-e követni ezt a gyakorlatot? Tudtátok, és hogy mit adott, és van kedvetek, akkor ezt összeadtok meg. Nem kell képpel, hogyha valaki nem szeretné, de nyilván örülök neki. És hogyha van kérdés, azt is igényeljük. Nincsen? Akkor talán én mondok egy pár szót az én élményemről, Zsófi. Hallasz jól? Igen, Hallottuk? igen. Jó. Nagyon érdekes élmény volt, mert ahogy elképzeltem ezt a kertet, ugye a szívben, teljesen egy kertben éreztem magam. Gyönyörű volt, és akkor egyszer csak egy sötétség kezdett, egy ilyen sötét felhőszerűség kezdett úrrá lenni. Nem tudom, hogy bárkinek is volt hasonló élménye, de minden esetre ez egy külön munka volt azt kivonni, és a ragyogást beengedni. Szóval ez nagyon érdekes. Azt hiszem, hogy valószínűleg ilyen múltbeli, tudatalatti dolgok akartak előnyben lenni, vagy úrrá lenni, tudod, ezen a képen, ahogy elképzeltem a jövőmet, ahogy akarom, hogy milyen legyen a jövőm. Szóval nagyon érdekes volt, hogy ez egyébként nagyon reális volt az egész, és a végén egy ilyen tisztulásszerű folyamat jött létre. Hogy tudtad lezárni a képet, hogy úgy élted meg, hogy a ragyogás meg tudott valósulni? Igen. Szóval a szakmámba is tartozik, ugye tudom, hogy ez hogy működik, de a te módszered az másképp, más élményt hozott, mint amit mondjuk én szoktam, ahogy én dolgozom általában. Úgyhogy nagyon érdekes volt, mert ez tulajdonképpen egy ilyen, mint hogyha egy ilyen önszabotáló, a tudatalatti énemet sikerült volna elengedni. Valami ilyesmi. Ez Az érdekes. Bocsánat? és csak annyi, hogy az szerintem nagyon fontos, foglalkozni fogunk az elmével is, a tudattalannal és a tudatossággal is, és amit mondasz, hogy a tudattalan az olyan, mint tényleg a jéghegy, és hogy mi a jéghegy csúcsán próbálunk tudatosan táncolni, de hogy a jéghegy az nagyon-nagyon hat ránk. És nagyon sok elmélet azt mondja, hogy hagyjuk a jéghegyet, hanem csak a tudatossággal foglalkozunk. Én meg azt vallom, és azt is építem be a képzésbe, hogy a tudattalan sajnos nagyon nagyban befolyásolja az összes cselekvésünket, a reakcióinkat, a megélésünket. Tehát nagyon fontos szembenézni azzal, hogy mit is jelent például ez az árnyék,
Ja, de nem leragadni az árnyéknál, hanem pont ez az, hogy van egy lehetőséged arra, hogy hogyan transformáld ezt, tehát azért is hívják transformatív képzésnek, hogy egy teljes átalakulás, hogy szembenézek a tudattalamban lévő lakadásokkal, blokkokkal, ezért hoztuk be a transzgenerációs minták oldását is, illetve belső gyereksérüléseket, ahol nagyon sok minden onnan is származik, folytathatnám ezt a sort, és hogy ez nagyon jó, hogy szembe tudsz nézni ezzel, és úgy tovább átalakítani. És az is ott lehet, tehát hogy nem biztos, hogy a fény nincsen árnyék nélkül, tehát nem kell az összes árnyékot kivonni, de ja, tisztában kell egyértelmű, azzal, hogy igen. van helye. Ja, egyértelmű. Az igazság az, hogy a tudatalatti az rendkívül erős, rendkívül erős. Mert az tulajdonképpen gyermekkorunk, megszületésünktől fogva, sőt, amit genetikailag hozunk magunkkal, még az is ugye a múltban levő genetikai, hogy mondjam, história, az is bennünk van valahol. Szóval tulajdonképpen ezek mind olyan árnyékok, hogy úgy mondjuk, ami fölbukkanthat bármikor, amikor valami olyan impulzus éri az ember. Úgyhogy igazából jó, jó szembenézni, ha ez előjön, viszont azt hiszem, hogy fontos, hogy az ember, ami igazán nagyon fontos, hogy az ember megváltoztassa azt az energiát, amit ez létrehoz benne, tudatosan, Igen, és és ahol a meg tudja az, tartani. igen. Hát, Nem hogy tudom, hogy egyet értesz, de én, igen, nagyon köszönöm. Nagyon köszönöm a megosztást. én köszönöm. Köszönöm a többieknek is, hogy itt vagytok, és remélem, hogy nektek is volt azért olyan élmény, ami fontos. Mennénk tovább a most a modulokkal, dátumokkal, tanúsítvány, etikai kódexel, tehát maga, most egy kicsit beszélnék a szitudatos transformatív coach alapképzésről, ami majd januárban fog indulni és nyárig tart, illetve tervezzük a jövő, tehát jövő szeptembertől is indulást, ami a amit tudni kell, hogy ez egy hibrid képzés, tehát lesznek benne videós elemek, lesz élő találkozás, zoomos munka, és nagyon mély tananyag is. A modulok úgy fognak kinézni, hogy 3 szakaszból fog állni. Lesz egy alapozás, benső megtartás, 4 modulból áll, lesz egy mélyülésen ismereti rész, ez is 4 modul, és a harmadik szakasz az megvalósítás, integráció, szintén 4 modul. Az alapozás, belső megtartás, ott főleg a coaching alapjai, tehát a life és a business coaching alapjairól lesz szó, egy más megközelítésben, tehát itt is a tudatosság és a széttudatosság coaching alapján, alapvetősein keresztül. A mindfulness coaching módszertan is benne van a programban, tehát nagyon többféle mindfulness elemet fogunk venni, mert én nagyon hiszem a tudatos jelenlét gyakorlatoknak az energiáját, és nagyon élem, és nagyon szeretem, és ezt szeretném, hogyha el tudnám adni. A második szakaszban, a mélyülésen ismereti részben fogunk a belső gyermekmunkával, a szomatikus coachinggal, és igazából a transzgenerációs oldásokkal is foglalkozni többek között, de így tovább visszük a coachingban beépítendő folyamatok lehetőségét is. A szomatikus coachingnál segítségül hívtam dr. Szilágyi Katalin doktornőt is, aki nagyon szépen dolgozik orvos létére a kelet és a nyugati orvoslások az összekapcsolásával, és a biologikai recall healingbe is egy kicsit betekintést mérünk, illetve megnézzük azt, hogy ha a test üzem, akkor ezt hogyan halljuk meg, és mi az, ami tudunk vele tenni annak érdekében, hogy pozitív irányú elmozdulás legyen az életünkben. A megvalósítás integráció szakaszra pedig azt szeretném, hogy oda jusson el minden hallgató, hogy saját coaching eszköztárat hoz létre, és tudja élni a coach minőségét, ezt az identitást, fel tudja mérni azt, hogy mi is az, ami az önvalójából érkező hívás, és mi is az, ami az elméből érkező elakadás, vagy az elméből érkező beszéd, és egy nagyon mély kapcsolódást szeretném, hogy tudjon kialakítani saját magával, és aztán azokkal, akikkel szeretne dolgozni.
akik jelentkeztek már a képzésre, többen már coachok, és furcsa is volt számomra, hogy hú, hát itt már neked van diplomad, és mondták, hogy igen, de ez egy teljesen más minőségű képzés lesz, tehát itt coachokat is szívesen várok, látok, illetve pszichológusokat is, akik szeretnének kicsit kitekinteni a, a pszichológia keretrendszeréből, és egy kicsit más oldalról is megközelíteni a lehetőségeket. A dátumok, ezeket el fogom küldeni, ha érdekel. Annyi a lényeg, hogy lesz több, péntek, kora délutáni időpontokat fog érinteni a Zoom, illetve lesznek személyes napok is, 8 találkozás lesz. Nem olyan nagy elkötelezettséget, személyes elkötelezettséget vár el a képzés, viszont annál nagyobb belső hívást és belső elkötelezettséget. Ez a képzés, ez nem való tényleg mindenkinek, hanem annak való, aki tényleg a hívást érzi, és én azt szeretném, hogy olyan emberek jelentkeznek el a képzésre, akik azt mondják, igen, én ezt szeretném, én ebben szeretném mélyülni, mert azok fogják igazából azt kivenni belőle, ami a szándék volt. Jelentkezési feltételekről annyi csak, hogy december 15-ig van ez az Early Bird kedvezmény, ahol a honlapomon, a www.zsákmányzsófia.com-on megtaláljátok az alapárakat, illetve lett egy olyan lehetőség, hogy májusban indul az ifjúsági coach továbbképzés, ami kifejezetten fiatalokkal, tehát 3 és 21 éves emberek, korú emberekkel fogunk dolgozni coaching szemléletben, hogyan is lehet velük a fiatalokkal kapcsolódni. Nagyon nagy eszköztárat szeretnék átadni, és a 2 képzés, tehát az alapképzés és az ifjúsági továbbképzést is lehet már együtt is befizetni. Részletfizetésre van lehetőség, a határidőt kell figyelni, mert ugye ez egy minősített felnőtt képzés, tanúsítványt adó, tehát nekem be kell jelentem a felnőtt képzési hatóságnak, aki össze van kötve a NAV rendszerével is, tehát hogy ez egy ilyen kicsit bonyolult rendszer, és ezért fontos, hogy itt tartsuk az időt, és ha bármi gond van vele, akkor jelezzétek, megpróbálom megtalálni a lehető legjobb megoldást, mert szeretném megtalálni a lehető legjobb megoldást. Amit a képzésről még tudni kell, az, hogy aki elvégzi ezt a képzést, Life és Business Coach minősítést kap, illetve 1 évig tartó szívtudatosság coach minősítést. Ennek a meghosszabbítás az akkor történik meg, hogyha az illető vállalja azt, hogy 1 évben legalább 1 továbbképzést és 2 szupervíziót vállal. Ez azért nagyon fontos nekem, mert itt én nem tömegképzést szeretnék, hanem minőségi képzést, ahol van lehetősége az embereknek fejlődni. Sőt, a szívtudatosság coachoknak, akik elvégzik ezt a képzést, lehetőséget biztosítunk a központban, hogy később majd taníthassanak, és tarthassanak különböző eseményeket, rendezvényeket, de mivel, hogy én felelek a minőségért, és azért, hogy tényleg olyan emberek legyenek benne, ezért nagyon fontosnak tartom azt, hogy legyen lehetőség saját magunkon is dolgozni. Én is ugyanúgy járok szupervízióban, én is kérek segítséget, és ez fontos számomra, hogy nagyon minőségi képzést és minőségi központot szeretnék üzemeltetni, létrehozni. Van egy úgynevezett etikai kódexünk is, amit meg is tudok nektek mutatni, hogyha érdekel benneteket. Ez azért fontos, ez az etikai kódex, mert fontos az, hogy legyen a központnak egy olyan minősége, amit szeretnénk továbbadni. Tehát, hogy aki eljön a képzésre és szűtudatos coach szeretne lenni, akkor ez az a kódex, aminek a pontjai csak nagyon gyorsan végighaladni. Tehát maga a mottónk az, hogy kapcsolatcívből vezess szeretettel. Itt, hogy a szívtudatosság coachnak a hivatása, bizonyos alapelveknek az elfogadása fontos, a tisztelet, elfogadás, nem ártás, felelősségvállalás, tanulás, folyamatos fejlesztés, bizalmasság, klienssel való kapcsolatra kitérünk, a szakmai határokra, kompetenciákra,
Nagyon fontosnak tartjuk ezeket, a titoktartás, adatvédelem, tehát ezeket foglalja magában, most csak gyorsan elhadarom. A szakmai fejlődés, szupervízió, lényeges, és a szívtudatosság szellemisége, erre szerettem volna kitérni, hogy a szívtudatosság útja tényleg a szeretet és a jelenlét és az egység útja, és hogy a szívtudatosságban én az egész központ működésében nem szeretnék sem versenyt, sem rivalizálást, sem összehasonlítást, sem tényleges fejlődést. Tehát itt nem cél az, hogy minden tökéletesen legyen, és hogy te tökéletes legyen, hanem az, hogy az őszinte jelenléteddel emeld a központnak a színvonalát, és magadat, és a társaidat. Szerintem ez egy fontos dolog, és ezt majd elküldöm akkor, hogyha érdekel, érint. Jó, amit még szeretnék megmutatni, az, hogy megosztom újra veletek, hogy milyen eddigi eseményeink voltak, illetve mik várhatóak még. Az eddigi eseményeinkkel kapcsolatban volt a közelmúltban, és lesz is. Holnap lesz nagyon szép két olyan esemény, hogy fiatalokkal is fogunk dolgozni, illetve felnőttekkel is lesz workshopunk, volt már meditációs workshopunk, meg is mutatom, volt könyvbemutatónk, és szeretnénk tovább menni azon az úton, hogy hogyan tudunk egy olyan közösséget alkotni, ahol az a mottónk igazából, hogy együtt vagyunk az emelkedés. Tehát itt nincs alá-fölé rendeltség, hanem tényleg a szívkapcsolódásból történnek meg az egymás támogatásával, az, hogy tényleg mindenki a legjobb önmagához, hogy hozzá tudjon férni, és hogy valódi minőségben tudjon jelen lenni, és tényleg magával és a társaival is olyan minőségben, ahol tényleg ragyogtatjuk egymást. Továbbképzések lesz akkor ez a Mastery of Present nevű továbbképzés, ami tényleg egy elég magas szintű olyan képzés, ahol a tiszta jelenlét technikákat vesszük, illetve különböző lehetőségek arra, hogy a szívközpontban való megérkezést támogassuk meg. Itt nyilván kvantumfizikai nézőpontokat is veszünk, tehát ez egy speciális továbbképzés. A fiatalokkal való továbbképzés, az ifjúsági továbbképzés, az akkor már most fog indulni tavasszal. Ősszel pedig tervezünk egy transzgenerációs továbbképzést, tehát ahol a régi transzgenerációs minták felmenőkkel való kapcsolatnak az oldása lesz, de nem úgy, hogy a múltat válkálva, hanem az, hogy milyen az, ahol elakadás van, és hogyan tudjuk ezt egy coaching formájában továbbvinni pozitív jövőképpen. A mentor programunk van, aki most szeretné, van ugye az alapképzésünk, és az alapképzésen belül is van maga az tehát maga a képzés, és van egy különleges program, amit azoknak, akik ezt szeretnék, ahol mentorprogram van a lehetőségek között, tehát hogy mentorálunk, akkor egy különleges saját énmárkaépítésben támogatjuk az illetőt, illetve különleges speciális workshopokat tartunk, amikkel tudjuk őt támogatni az ő saját folyamatának a kiteljesítésében. Tehát aki egy olyan programra szeretne befizetni, beiratkozni, amiben ő nagyon a középpontban van, és szeretné a saját bizniszét is felépíteni, szeretné azt, hogy ő még mélyebben szeretné magával foglalkozni, akkor erre van lehetőség. Szitudatos minősítésről beszéltem, és az önismereti szakmai workshopokról is, ami a fiatalokat illeti. Rögtön már februárban a Vedlamaszkot workshoppal készülünk, érzelemkezelési lehetőségekkel, szeretetnyelv workshoppal, erőállat segítői csoporttal, kamaszkortás segítői csoportot szeretnénk indítani, ezek vannak a tervben, és sok egyéb más mellett. Emellett mindfulness
könyvet is írunk, és a mindfulness könyv is meg fog jelenni, amit szeretnénk iskolákba bevinni. Amit tudni kell, hogy van egy alapítványunk, és egy AOROM alapítvány, ami kifejezetten a fiatalok támogatását tűzte ki a zászlajára. Szeretnénk az alapítványon együttműködve is segíteni a hátrányos helyzetű gyerekeket innen is, és olyan iskolákba, óvodákba, intézményekbe bevinni ezeket a programjainkat, ahol ez anyagilag nincs erre lehetőség, és ahol tudunk vele tényleg segíteni. És hoztam nektek ezt a gyakorlatot, ami a belső akadályok elhárítására szolgál, de még mielőtt elkezdenénk a gyakorlatot, szeretném kérni most, és szeretném biztosítani a teret a kérdezfeleletre, ami a képzéseket illeti, a programokat illeti, hogy van-e valami most bennetek, amiről szeretnétek információt kapni. Nyugodtan kérdezzetek, mert most van itt a lehetőség élőben, utána vissza tudjátok ezt nézni. Nincsen senkinek most a képzéssel kapcsolatban? Nekem lenne, Zsófia, nekem lenne, azt szeretném kérdezni, hogy az úgynevezett továbbképzést, amiről beszéltél, ami magasabb fokú, ami kvantumfizikán alapuló képzés, hogy annak előfeltétele ez az alapképzés, hogy el kell végezni az alapképzést ahhoz, hogy az ember, mert azzal foglalkozik A régóta, coach képzés az általában alapfeltétel, de mivel hogy ez egy olyan speciális képzés, hogy ott mindenképpen van előzetes megbeszélés, egy előzetes kvázi felvételi, mert szeretném, hogyha tényleg az is, aki eljön, ő is tudja vállalni ennek a felelősségét, illetve én is tudjam azt, hogy ki az, aki elvégzi. Tehát, hogy itt van egy előzetes elbeszélgetés, és közösen fogjuk eldönteni azt, hogy való-e neki az a képzés, vagy nem. Tehát igazából nem előfeltétele, tehát általában kócsok vagy pszichológusok jelentkeznek, de én azt gondolom, hogy nem ez fogja megkülönböztetni azt, hogy ki az, aki jöhet, ki az, aki nem, hanem az, hogy ő tényleg szeretne egy szintet lépni a tudatosságában és a jelenlétben is ebben a szívközpontúságban, de ez lesz az alapja. Úgyhogy igen. Köszönöm. És valószínűleg februárban lesz. Tehát itt úgy van, hogy ez egy rövidebb képzés, és akkor 1 hónap telik el a 2 időpont között, mert addig magán dolgozik az illető. De majd erről küldök információt. Tehát ami érdekel külön benneteket, akkor arról majd külön küldök annak, akit érdekel. Jó? Jó, köszönöm. Igen, Claudia, tehát az online alkalmakról készül felvétel. Igen, minden alkalommal készül, sőt, van, aki külföldről jönnek haza erre a képzésre, és már volt, aki jelezte, hogy az élőképzési napon sem tud részt venni egyen. A szerződés szerint egy alkalomról lehet hiányozni, illetve indokolt esetben lehet, amit én külön mellékelek, hogy miért hiányzott az adott illető többről, és igen, lesznek felvételek. Nyilván az a célunk, hogy minél többet legyünk együtt, hogy minél többet tudjunk kapcsolódni, és tudjátok kérdezni, bevonulni, de lehetséges, igen. További kérdések esetleg? Most előkészítem nektek ezt az ajándék kérdéssort, és bízom abban, hogy örömötök lesz benne nektek is, mint ahogy nekem volt, amikor összeállítottam, mert nagyon szerettem ezt a kérdéssort, és azt szeretném kérni, hogy mielőtt megosztom, hogy most fogtok, hogy először kicsit csukd a szemed, és koncentrálj arra, hogy milyen esetleges elakadás van most az életedben, mi az a kihívás, amivel szeretnél dolgozni az elkövetkezendő 10 percben. És úgy szeretném, hogyha megnéznéd ezt magadban, ezeket a kérdéseket, és javaslom is, hogyha kéred, elküldöm neked ezt a 10 kérdéses feladatot, és hogy szoktam azt javasolni, hogy bizonyos időközönként, 20-30 másodpercenként vedd föl a telefonodra felvevő móddal, és
bármilyen elakadás, kihívás, kérdés, kérés esetén tudsz majd vele dolgozni. Tehát amikor azt érzed, hogy valamiben elakadtál, akkor előveszed ezt a kérdéssort a telefonodon, és elkezded végighallgatni, és arra figyelj, hogy mi az a benső válasz, ami érkezik benned. Milyen folyamat zajlik le, nem is kell ezt kimondanod, hogyha jól esik, mondd ki hangosan, ha jól esik, van, aki úgy szereti használni, hogy leírja, hogy milyen válaszok érkeztek, figyeld meg, hogy benned milyen megoldás születik. Mi az a te legjobb megoldásod a saját elakadásodra. Ha készen állsz, akkor mehetünk. Mehetünk. De van még nem remélem mehetünk. Igen, igen. Köszönöm. De arra kérlek most, hogy érkezz meg a szívteredbe, lélegezz szívedben, szíved terébe, fejtetőnek belélegzel, talpadon keresztül kilélegzel, figyeld meg, és mindfulness gyakorlat, hogy ebben a pillanatban milyen illatot érzel, mit hallasz a füleden keresztül, mit látsz, csukott szemmel, és milyen belső képet látsz. Mit tapintasz a kezeiddel, és milyen belső megélésed van most. Van-e valami? Van a testedben valahol nyomás, feszültés, fájdalom, bármi? És most elindulunk az utazáson, és arra kérlek, hogy vedd elő azt, hogy az életed mely területén érzed azt, hogy elakadtál. Ez lehet magánélet, munka, egészség, sport, családi dolgok. Szellemi fejlődéssel kapcsolatos elakadás, tanulás. Mi az, ami most saját magaddal is nehézséget okoz? Akár az önszabotás, akár húzott megfelelés, akár az időmenedzsment hiánya. Figyeld meg, hogy melyik az a téma, ami, vagy akár a türelmetlenség, ami téged most foglalkoztat, és mi a fontos neked ebben a helyzetben. Ha tudod, akkor csukott szemmel menjünk végig ezen a feladatsoron. Ha szeretnéd nyitott szemmel, az is teljesen rendben van. Ha leszeretnéd írni a kapott válaszokat, akkor az nagyon jó. Ha nem szeretnéd leengedni, az is teljesen jó. Tehát mi a fontos neked ebben a helyzetben? Milyen fennálló feltételezés, hitrendszer vagy félelem lehet a mögött? Mi az a kérdés, amit nem teszel fel magadnak ebben a helyzetben? Milyen lehetőségeid lehetnek, amiket eddig nem használtál ki? Mi az, amire esetleg eddig nem gondoltál? Engedd, hogy megnyíljon egy új tér, amiben meg tudnak érkezni válaszok, a te legjobb válaszaid. Mi a hasznod abban, hogy megakadtál ebben a helyzetben? Minden negatívumnak van profitja, figyeld meg, hogy mi lehet érzed, mit tanít neked ez az adott helyzet. Erre a válaszra rögtön nem, hogy nincsen benne semmi hasznom, akkor figyelj még mélyebben. Ügyes vagy. Mi lehet a mögöttes indok, amit eddig nem ismertél fel?
Mi az, amire eddig nem gondoltál? Ismersz-e valakit, aki teljesen másik rendszerrel bír, és más gondolhat a helyzetedről? Ő mit gondol neked? Akár egy kolléga, barát, családtag. Te mit akarsz valójában? Milyen valójában mire vágysz? Tényleg ezt szeretnéd ezt engedni, ezt az elkadást. És milyen konkrét döntést tudsz hozni, ami támogat téged a továbblépésben. Figyelj most a homlokod közepére, a szívedre, az alhasadra, és ezt a 3 pontot kösd össze, és mi az a döntés, aminek a létrejöttével valódi változást és pozitív irányú elmozdulást fogsz az életedben létrehozni. Tegyük fel, hogy 5 év múlva van, ha onnan visszatekintesz a mostra, akkor milyen konkrét cselekedeteddel lennél elégedett, amelyet a jelenben teszel mind. És úgy visszakapcsolódjunk kiteljesített önmagadhoz, hogy milyen más módon fogod élni a mindennapjaidat mostantól fogva. Az van a tudatodban, hogy már most a kiteljesedett önazonos élet vagy. Figyeld meg, hogy milyen válaszok születtek meg benned, legbelül a szívedben ezekre a kérdésekre. És ha van kedved, akkor most írd is fel magadnak azt, ami megszületett. És aztán szépen lassan, ha leírtad, akkor kapcsolódj ide-vissza hozzám egymáshoz, be a szobába, ebbe a térbe. És figyeld meg, hogy most milyen érzések vannak benned, mi az, ami ebből az egy órából megmaradt neked, mi az, amit elviszel magaddal. Ha vannak kérdések, nyugodtan bátran tedd fel, mert most itt van a lehetőség. Ha akarod, akkor csak chatben írd meg. Holnap egyébként a Lettivel, igazi Violet itt van közöttünk, ő fogja tartani a fiataloknak szóló különleges csillagbirodalmi bandukolást a ifjúsági coaching témában. Még egy fényhozó workshopot fogok tartani ugyanabban az időben a szülőknek, azoknak, akiket érdekel. Ez pedig a nutanapi önmagunkban való fény megtalálásáról fog szólni, egy önbizalom erősítő átcoaching, egy művészeti vonalról. Úgyha van kedvetek, arra is még lehet jelentkezni. Ez a holnap 15 és 18 óra között lesz a Szél-Kálmán térnél egy helységben. Hogyha érdekel, akkor majd megírom. Lesznek majd a jövőben még átcoaching lehetőségek is. Ez volt a lényeg, hogy egy kicsit megpihenjenek
szülők és a gyerekek és az emberek és kicsit meg tudjuk nézni, mi ez a vicana, hogyan tudjuk megnyitni szívünket a fény eljövetelére, mert most ugye ennek van itt az ideje, hogy sötét van kint, és akkor belül kell meggyújtanunk a gyertyát, amit mindig könnyű, igaz? Na, ha van kérdésetek, akkor itt vagyok. Ha nincsen, akkor köszönöm a jelenléteteket. Bízom abban, hogy tudtatok velem kapcsolódni. Nekem továbbra is nagyon furcsa, hogy én nem látom magam, de remélem, hogy ti ezért valamennyire láttatok, de valamiért ez így alakult. Akkor köszönöm szépen a figyelmet, és ha szeretnétek kérni ennek a kapcsolódásnak a videóját, akkor jelezzétek nekem, és akkor át fogom küldeni. Jó. Köszönöm, a honlapon megtaláljátok a képzésnek a leírását, a moduloknak, a dátumokat azt tőlem kérjétek el, illetve írjatok nyugodtan az info@zempénzsófia.com címre bármilyen kérdés esetén, hogyha most nem tudtok beszélni, vagy nem szeretnétek. Jó? Nagyon szépen köszönöm. Éva, külön köszönöm a kérdéseket, a lehetőségeket, és kapcsolódjunk. Jó? Bármikor szeretettel várunk benneteket a központi rendezvényeken is. Jó? Sziasztok! És ha van ötletetek, azt is mondjátok. Köszönöm. Sziasztok! Sziasztok, köszönöm. Sziasztok!